hogy a kábelvilágok egy új színfoltját nyitotta meg. A Gold Serie az mindent visz. Nagyon köszönöm Zoltánnak, hogy itt lehettem, és meghallgathattam a rendszereket, a kábeleket. Szerintem egy hifistának, vagy aki zenét hallgat otthon és szereti a jó minőségű zenét, mindenképpen érdemes eljönni egy ilyen bemutatóra, és meghallgatni azt, hogy hol tart a technika, miből milyen hangot lehet kihozni, és esetleg összehasonlítani az otthoni rendszerrel, még ha teljesen más méretű a szoba, más felszerelést is használnak. Voltunk nagyon sok hifis rendezvényen, ahol akár 90 milliós rendszert is hallgattunk, de sajnos nagyon szomorúan tértünk haza, mert egyáltalán nem tetszett. Viszont itt volt az első olyan élményem, ami tényleg nagyon-nagyon tetszett, mert finoman szólt a zene, mert érzelmes volt, nagyon-nagyon tisztán szólt, és élvezet volt tényleg hallgatni. Egyáltalán nem csalódtam, és nagyon-nagyon kellemes hangokat hallottam, már az alapkábeleknél is. Nyilván kipróbálni, vagy ha lesz lehetőségem, ki is fogok próbálni otthon ennek megfelelő tesztet az otthoni rendszeren. Mint ebben a témakörben is a rendszer függvénye, tehát itt több hangfalat is hallhatunk szólni egy erősítővel, kábelezés ugyanaz volt, tehát itt ugyanúgy megmutatta a kábel, hogy nincs jelen a hangban. Tehát ő csak mint fizikai jelenlétét bizonyította, de hangban nem hallottunk különbséget, ahogy a hangsugárzók, szólalnak meg, azokat a hangokat hallottunk. Teljes mértékben meg vagyok elégedve így nevezhetem Zoltánnak a munkásságával, és bízom benne, hogy sikerre viszi ezt az egész fejlesztést, és ezt az új színfoltot, ami így a hifi világban megjelent általa.